Gondoltam, hogy a választókkal általában is találkozik, és a hétköznapi problémáikat megismeri, meg hát nem csak a mezőgazdaságban működő cégek vezetőivel is találkozott sokat, hogy tőlük milyen visszajelzéseket kapott. Úgy tudom mondani, hogy a magyar emberek egyébként a válság legnehezebb éveiben is arról számolnak be, hogy a kormány szándékait, céljait, eszközeit értik, és egyetértenek vele. A baj az ott van, hogy ezen döntéseknek a hatása az életükre még kevés hatással, vagy kevés erővel bír, és nem érzik a hétköznapi emberek. És ezt mennyire értik meg egyébként? A hétköznapi választók. Most erről fog szólni 2014-es választás. Hogy egyébként az az ember, aki megérti a kormány jó szándékát, megérti azt, hogy nem nagyon van alternatívája ennek a kormányzásnak, pláne nem nagyon látni más kormányzati erőt ma Magyarországon, de mindezt egyébként összehasonlítja a saját egyéni élethelyzetével, és egyébként éhezik, nincs pénze a gyógyszerre, nem tudja a gyermekét tanítani, akkor vajon képes-e felülemelkedni a saját nehézségein, és a nemzet meg a saját gyerekei szempontjából középtávon hasznos kormányt, új kormányt választani. A helyzet az, hogy ezt ki másként és másként habitusától függően oldja meg, tehát magyarul, szerkesztő úr, szó sincs sikerpropagandáról. Nem adnék elő olyat, ami nem igaz. A somogyiak nem arról számolnak be, hogy minden tökéletes, minden jó, és teljes a boldogság. Folyamatosan hallom, ömlesztik rám a nehézségeket, ezt hallom az egyik fülemmel, a másik fülemmel ott a de. De, képviselő úr, értjük, hogy önök mit csinálnak, csak nem biztos, hogy nem hallunk ettől még éhen. Vagyis az elkövetkezendő 2 év egyébként, hogyha egy választási logikában gondolkodva, az arról fog szólni, hogy A. vagy még inkább megértetjük az emberekkel, B. már valami hozadéka is van a meghozott döntéseknek számukra, és a zsebükön érzik. Vagy a 2 egyszerre. No, hát